Tipikus emberi paranoia. Az emberi vér nagyon zsíros, tele van bacillusokkal. Nem, beérem egy jó vérpótlóval. Mindig majdnem vért vagy zéróvért iszom. Olyan, mint az igazi. Hogy mi ez a hely? Igen, a szörnyek szállodája, pontosan. Jól fogalmaztál. Apa, azt mondtad, ha betöltöm a 118-at, kirepülhetek innen, ahogy az összes többi felnőtt szálloda vendég. De Mévi bébi veszélyes, blablabla. Apa, 30 éve megígérted. Emlékszem, éppen egeretettünk, és te határozottan a szavadat adtad. Jonatán vagyok. Épp hegyet másztam a spanokkal, amikor hallottam a durva erdőről. A durva erdőt pedig kár lenne kihagyni. Megláttam egy csomó irétlen lángoló fószert, követtem őket, és egy állatiklaszvárhoz értünk. Nem sajnálom a pénzt, csak félek repülőre ülni. Már rég nem ijesztgettünk senkit. Nem tudom, hogy képes lennék erre. Ez nulla, lejáratnám magam. Draki, megbugyantál? Kiengeded a lányodat a gonosz, rémes emberek közé, te széftelen. Akkor minek építetted a hotelt? Mi van? Eltüntettem a birkákat. Mehetünk. Eztek báránysültet, ez ugyanaz. De erre most nincs időnk. Gyerünk, gáz neki! Vigyázz magadra, angyalom. Vigyél meleg ruhát és kardot. És... Drágám, nem tudtuk, hol vagy. Azt hittük, kint repkedsz. Beszállt egy kocsiba, 86-os Fiat. A motorra ráfér egy szerviz, de nem fog lerobbanni. De béna vagyok. Bocs, illene köhintenem, mielőtt megszólalok. Szóval, mi szél hozott ide? Ácsika, hoppácska, megvan a megoldás! Akkor hiszik el, hogy igazi szörnyek vagyunk, ha úgy is viselkedünk. Haha, kvázi megint nyert! Mert ha nyúzod a púpot, a végén ezt túrod! Uram, uram, uram! Sürgős dugulás elhárítás! Eldugult a WC a 348-asba! Most ne zavarj! Most ne zavarj! Most ne zavarj! Most ne zavarj! Ó, te vagy az. Zsír, hogy benézel? Mekkorát kamusztál! Mázli, hogy össze van stoppolva a szemem, mert láttam az a sunyó. Igaz szerelem anyától, a 118. születésnapodra. Két magányos denevér repkedett az égen. De meglátták egymást. Erre vártak régen. Nem is haboztak hát, házasodtak szépen. Hisz ding, csak egyszer van egy szörny életében. Ezt mondták, amikor szétasszalták a búrámat.